Halisztok, én Kalap vagyok, és az a új FIFA sorozatunk, hát nem is FIFA, hanem a őskor gameplayek FIFA részen, és itt van már Máté is. Sziasztok! Ez hanyadik része is a FIFA-nak, Máté? Most ő játszik. Első. Nem úgy első, te idióta, hanem FIFA 09, azt hiszem. Ja, az. És ez a új, hát első része a FIFA, hát nem is FIFA, hanem az őskor gameplayek első része. Tehát ez szar a minőség, nincs egy rendes kamera, ezt telóval veszem. Valami nagyon jó csapat ellen fogok játszani. Barca ellen. Legyen már. Hát ez kemény. Így jó. Barca ellen. 40 perces legyen? Van egy 40 perces, max 10 perces. 10 perces minden. Fent alatt össze Skyblock, én szerintem már amikor ezt felrakom, vagy nem. A izé is fent lesz. Figyeljétek! Azt hittem, hogy gól. Figyeljétek, én jobban fogok játszani, mint a Barca. A Barcával. El is fogta. Ugye én vagyok a kék? Nem. De. Te vagy a kék. Már futok is a labdáért. Gyorsan. Elsők összebe legyen valami. Hogyha kapok egy gólt, akkor nem kezdem újra a szerencsém van. Kapcsolán lesz. Nem. Szerencsém van, hogy változat kapom. Amúgy PS3-on toljuk. Ja, nem így szoktam. Nem. Így szoktam, nagyon szar. Kaptam is egy gólt. Úgy, de ügyes volt. Újskor gameplay-e. Első rész. Amelyet ki is kapok. Nem biztos, az még az... 10 percesre rájutottad? Aha. Ok. Mind a kettő felülről 10 perces. Jó. De még megszökövje. Ez az első részem, most ezután jön egy Call of Duty rész is, amelyben itt lesz Máté, csak azt Máté veszi, és Te játszol. ja, igen, azért én kicsit jobban tudom, mint ő. Azért nem Mondhatom, annyira. hogy sima Modern Warfare legyen, vagy legyen 2. De 2 lesz inkább. Azon úgy sincs olyan sok videó, hogy néztem én YouTube-on, főleg magyaroktól, mert van fenn 4. Körülbelül. Nem tudom, elmondtam ezt én. Körülbelül. Igen. Hé, nem szépen csúnyán. Boom. Ó, hát ez nagyon nagy mentés volt. Tudom. Menjél már! Nem félő, mint egy kislány. Menjél már! Na, meg kell lőni. Ó, Pedig bement volna. Piké, majdnem belőtt a Pikének. Ó, persze nem Piké volt. Így van a felállás. Hé, nem beszélsz. Az őskorban nem beszéltek csúnyán. Jó van, de nem őskor. De 2009. 2008-ban. Jaja, ma FIFA. Nagy FIFA. Nem sokára remélhetőleg az FIFA 14 is. Ja, Azért vagy FIFA 15. Az is jó az lehet. csak augusztusban jön ki. Tudom, de augusztus. Nem hiszem. Ugye nem szöglet, ugye nem szöglet. Boom, jön a labda és... Jézus, várjál! Ez hogyha befejeli. Ott megy a labda. Nagyon rossz fejelés volt egyébként. Én ezt befejeltem volna, biztos. Nagy erővel kell fejelni. Igen. Jelen van.
Nem jó, de Most járunk 5 percnél. mi van 5 perc? Halott be? Ez biztos 5 perces? 10 perces lesz. Csak az 20 perc. Most nem akarok 20 percet felvenni. De lehet, hogy ennyi lesz. Miért te megcsinálsz? Maximum 5 perces, majd itt engedek átadni, tehát nagyon úgyis TDM-ezni fogok, tehát nem tudod, mit jelent az TDM, ne fáradszál. Nem. Tinder meccs, úristen, Máté. Mint ha elsős lennél komolyan. Mi volt? Nem. Biztos, hogy kell. Mesélj. Nem, jó. De miért? Fú, de bánom, hogy eladtam a Lostot, most akkor annyira jó gameplay lehetne belőle. Fú, Mikor? Lost, tudod. Ja. Hú, hát az nagyon izgalmas volt. Amikor az Ők is csak elakadtunk. Igen. Ez amúgy alapjáratban egy jó játék, de ez nagyon nehéz. Tehát tényleg Az biztos. olyan feladatok vannak benne, hogy hát, Én még az elején. már pisztolyt is szereztünk. Amúgy rohadt nehéz játék, az tisztában vagyunk vele, meg hú! Tehát így hónaponta egyszer elővettük, és akkor egy fél métert haladtunk előre, mert nehéz. Meg amikor elő kellett venni azt a gyufát, vagy mi. Ja. És Azt most mindig megégeztük a kezünket. Júj, de fáj! ja. De egyébként ez kell. És amíg megígértem, és mondtam, jönnek a új gameplayek, Ja, meg. én nagyon szeretnék The Forest-et, de majd megkérdem, lehet, hogy ma le is töltöm, de még ez nem biztos, meg GTA San Andreas is lesz, amint mondtam, Inkább GTA. Előbb. mindkettő lesz. De én belőle. Most van a mentés a The Forestbe, még megvárom a következő update-et, állítólag sok dolog jön bele, és hát az még egy 10-15 nap le, és akkor lehet, hogy lesz belőle vidi. Ott, hogyha ezt nem lövik be, akkor... Jó. Trógerek, ja. Jézus. Na most megindulhat. Tudom, nem vagyok hülye. Vagy nem. Hát nem. Viszont vesztésre Nem. nem, de hát mit is tudunk elmondani erről a FIFA 19-ről, Milyen FIFA 19? vagy 19, úristen, FIFA 9. FIFA 08? Ne, ez a 08, Aha. jó tudni. Ugye 2007-ben csinálták, bárhogy számomra az 7 éve volt. Hát... 2008-ban? De most mi van? Nem. 2007-ben csinálták. Igen, mert minden, te annyira analfabéta vagy, hogy mi van? Hogy tényleg ne égessél már Máté, hogy hát, hogy ez nagyon régi, ahhoz képest még a legendák is vannak benne, például, csak mondok egy példát, a Real Madridban Van Nistelrooy, meg ilyesmik. Amúgy nem rossz a játék alapjáratban, tehát online még nincs, saját embert lehet vele csinálni. Hát egy 7 éves játékhoz képest, ha egy 10-es skálán kéne mondani, hát én 6-ot adnék rá. De mennyit? 6-ot te is? Na de inkább 7-et, mert van benne logika, meg jó kis játék. Egyébként azért adok 7-et, mert nem annyira. De nem tetszik neki, de egy egész nap ezzel játszik. Dehogy így. Elég égő szerintem. Nincs más.
Azon gondolom, legyen a Fallout gameplay. Előlöm. Már most nincs kedvem, meg már régi játék. Amúgy rohadt jó játék az is. Tudom, már nagyon jó cuccaink vannak. Nekem ma jó cuccom, de nem is játszom. Na de szerintem itt lesz a vidi vége. Még kicsit ráállítok a helyzetre. Még ezt a támadást megvárom, szerintem le is zárom. Lezárom, leállítom. Van. Majdnem. Na mindegy. Köszönöm, hogy néztetek. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot. Sziasztok. Sziasztok. Én Kalap voltam, és itt volt velem Máté. Várjatok! Ja, még ezt a támadást megvárjuk. Sziasztok. Nem kell.